A vörös nagyon különleges szín. Ez volt az első szín, amelynek az ember nevet adott. A vöröshöz több képzet társul, mint bármely más színhez. A vörös azért vonz, mert egyfelől ez a szerelem színe, az erotikumé, a szenvedélyé, két ember összefonódásáé, másfelől viszont az agresszió színe is. A vörös azt mondja, állj, a vörös megtámad. Ez az ellentmondás teszi olyan izgalmassá. A vörös festék receptje minden kulturális csoportban féltve őrzött titok volt. Mindig is fáradtságos és költséges eljárásnak számított. A Kanári-szigetek egyikén, Lanzaroton ma is ugyanazzal a módszerrel állítanak elő egy természetes vörös festéket, ahogyan a középkorban tették. A helyiek által cochinillának nevezett apró levéltetveket, a bíbortetveket kaktuszokon nevelik. Az enyhe éghajlaton számuk naponta megkétszereződik. A nőstények sok petét raknak, amelyek vörös nedvvel vannak tele. A vörös festék egy korábbi forrása a karmazsintetű volt, amely az Európa déli részén honos cserjetermetű kermesz tölgyön élősködik. Lanzaroton évente legfeljebb 4-szer gyűjtik be a bíbortetveket. Egy ember egy nap alatt a legjobb esetben is csak néhány 100 gramm rovart tud begyűjteni. De a munka roppant kifizetődő. Ez a létező legjobb vörös festék. Régen a gyapjú színezésére használták. Manapság már inkább csak rúzsok és más kozmetikai szerek gyártásában alkalmazzák, mert teljesen természetes és mentes a méreganyagoktól. A szigeten uralkodó hőmérséklet nagy hatással van a begyűjthető mennyiségre, vagyis az időjárás az éves hozamot is befolyásolja. Az átlag 20-22 fokos hőmérsékleten évi 12-15 ezer kiló bíbortetűt gyűjtünk össze Lanzaroton. A rovarokat egy szitában rázogatva ölik meg, majd 2 héten át szállítják őket. A további lépéseket, a porítást és a keverést már főként Észak-Spanyolországban végzik. A bíbortetűt spanyol hajósok hozták be Európába a 16. század végén. Dél-Amerikából származik, ahol a maják a cochenilnek nevezett színanyagát már régóta használták a szövetek festésére. Brazília Mato Grosso államában a Rio Hingó felső szakasza mentén élő kamajurák számára a vörösnek különleges jelentősége van. A gyógyítás és a védelem színének tartják. A vörös festéket az anattó-fa kérgéből nyerik, s színe mellett antibakteriális hatása is van. Az anattót a gyerekek bőrébe dörzsölik, hogy megóvják őket a maláriától és más fertőzésektől. Takuma, a 70 esztendős sámán és fivére rituális megtisztulásra készülnek. Miután testüket vörös védőfestékkel kenik be, háncskötést tesznek a karjukra, a lábukra, amely arra szolgál, hogy a létfontosságú szellemek a testben összpontosuljanak,
és így a gyógyító szertartás során teljes mértékben számíthassanak rájuk. A vörös emberek, ahogyan magukat nevezik, énekkel és tánccal űzik el a faluból a gonosz szellemeket. A vörös színnek számos hagyományos ázsiai szertartásban is fontos szerep jut. Bali szigetén a Sanghyang Dedari Fesztivál ifjú táncosainak virágkoronájára vörös pomponokat erősítenek, hogy az ártó energiák ne hatolhassanak a szemükbe. A bali kultúrában a gyerekek szentnek számítanak. Minél fiatalabbak, annál közelebb állnak az istenekhez. A lányok teljesen belefeledkeznek a gamelan zenészek kísértett táncba. Az ütős hangszereken játszó férfiak is vörös festékkel védik magukat. Az ókori és középkori Európában a bíborcsiga volt a vörös festék egyik fő forrása. A színanyagot a puha testű mirigyeiből préselték ki, ami persze végzetes volt szegény állatra nézve. De az úgynevezett türoszi bíbort örök életűnek és rendkívül fényállónak tartották, s páratlan ragyogása miatt a hatalom és a gazdagság jelképe lett. Az egyház és az állam legmagasabb rangú vezetői egészen a francia forradalom idejéig előszeretettel öltözködtek bíborba. A vörös szín előállítása mindig drága eljárás volt. Miért? Azért, mert a termelékenység rendkívül alacsony. A földközi tengerből szinte teljesen kihalt a bíborcsiga, mert olyan sokat kellett összegyűjteni ahhoz, hogy elegendő színanyagra tegyenek szert. Ráadásul a festék kinyerése nagyon időigényes feladat volt. A vörös mindig is az igazságszolgáltatás színe volt. A vért vérrel bosszulták meg. A halálos ítéleteket vörös tintával írták alá. A középkorban a hóhérok és a bírák is skarlátvörös ruhát viseltek. A vér színe egyben az agresszió, a háború színe is. A 19. századig sok hadsereg katonái viseltek vörös egyenruhát. A vörös szín már messziről jelezte a katonák harci erejét. A szocializmus korában a felvonulásokon a vörös zászlók tengere jelképezte a Szovjetunió és Kína kommunista rezsimjének központosított erejét. Az orosz nyelvben a vörös szó ugyanabból a tőből ered, mint a szép, a jó, az értékes, a hősi. A vörösök a jó fiúk. A jakobinusok a 18. század végén kezdtek vörös sapkát hordani, és a vöröset azóta a szabadság jelképének tartják. A jakobinusok szabadították fel a gályarabokat. Ez persze provokáció volt, mintha csak azt mondták volna, most már mi is vagyunk olyan erősek, mint az arisztokrácia. Megengedhetjük magunknak, hogy azt a színt viseljük, amely eddig az arisztokrácia és a plutokrácia kiváltsága volt. A jakobinusok az elnyomottakért, a leigázottakért akartak harcolni. A legelső vörös zászlót a gályarabok felszabadításának jelképeként használták, és forradalmi jelszavakat írtak rá. A zászló lényegében azt mondta, az övékével megegyező nagyságú erőt vonultatunk fel velük szemben. Ezért választottuk a vöröset. A színeknek igen nagy szimbolikus jelentősége van a tibeti buddhizmusban is.
A dühös istenek lángoló vörösbe burkolózva pusztítják el a sötétség erőit. A tibeti vallásban a vörös a legfontosabb szín, a szentség színe. A tibeti papok mind vörös ruhát viselnek. A mi számunkra a vörös az elmélkedés és a meditáció színe. Meditáció közben mindig vörös színt képzelek magam elé, amely így elárasztja az érzékeimet, amíg egyé nem olvadok a valamennyiünkben jelenlévő isteni szellemmel. Ugyanez érvényes a szertartásokon használt szent kövekre, melyek közül különösen nagy értékűek ezek a vörös korallból faragott kis stúpák. Ezeket csak a dalai láma és a főpapok használják, különleges alkalmakkor és szertartásokon. A dalai lámától kapott szent üdvözletet a homlokunkra felvitt vörös folttal jelezzük. Ez egy egészen különleges vörös, mely a lászai királyi kolostorból származik. Az én számomra ez igen nagy becsben tartott fényűzés. Mongóliában, ahol nagyon sok híve van a tibeti buddhizmusnak, kagyló kürtök szava szólítja reggeli imára az embereket. Az ulánbátori kolostor szerzetesei maguk festik a ruháikat, méghozzá mindenki saját kezüleg előállított, egyedi árnyalatú vörös festékkel. Vegyi összetétele tekintetében a vörös egyáltalán nem különbözik a többi színanyagtól. A világon a becslések szerint legalább 500 000 különböző recept ismert előállítására. A gyárakban ma már mesterségesen állítják elő a festékeket színanyagokból, kötőanyagokból, oldószerekből és egyéb kiegészítő vegyületekből. Régen szinte minden szövetet ásványi, növényi vagy állati eredetű festékekkel színeztek. Ma azonban már természetes színanyagok is előállíthatók mesterségesen laboratóriumi körülmények között. Noha a növényi eredetű vörös színanyagok fény- és mosásállóak voltak, a 19. század derekától kezdve egyre inkább kiszorították őket a szintetikus festékek. Az első anilin festéket William Henry Perkin angol vegyész fedezte fel véletlenül. A malária kezelésére alkalmas kinint akart előállítani, de helyette egy lilás színanyagot kapott, amelyről kiderült, hogy nagyszerűen festi a gyapjút és a selymet. Az európai vegyészek nem sokára már egymás után fedezték fel a különféle színanyagokat, s néhány év múlva működni kezdtek az első festékgyárak. Johann Wolfgang von Goethe, német költő és tudós, sokat vitatott színelmélete szerint a vörös a legszebb szín, a színek színe. De tulajdonképpen mi is a vörös, azon kívül, hogy egy bizonyos hullámhosszú fénysugár? A vörös szín nem létezik. Olyan, hogy vörös, egyszerűen nincs is. Helyette van rengeteg különféle szín és színárnyalat, amelyeket együttesen vörösnek nevezünk. A narancsvörös épp úgy ide tartozik, mint a bíborvörös, a mélyvörös és a feketésvörös. A vörös a figyelmünket követeli. Állj, parancsolja a piros jelzőlámpa. A közúti jelzőtáblák vöröse pedig vagy veszélyre figyelmeztet, vagy tiltást jelez. A vörös minden más színnél alkalmasabb a figyelem felkeltésére. A vörös hatalma azért olyan nagy, mert ősi eredetű.
Valószínűleg nem túlzás azt mondani, hogy velünk született, hogy a lelkünkben lakozik, hogy a vörösre adott válaszok belénk vannak programozva. Ez nagyon jól látható a gyerekeknél. A kisgyerekek azonnal a vörös dolgokért nyúlnak. A vörös azt jelzi számukra, itt vagyok, vegyél el. Azt hiszem, ennek köze lehet ahhoz a tényhez is, hogy a vörösről nyomban a vér jut az eszünkbe. A vérnek különleges jelentősége van az ember számára, hiszen a vér az életnedve. A vörös az életnedve, és a vér szimbolizmusát a vörös szín is átvette. A szív mindig vörös. A vér és a vörös sok nyelvben hasonló eredetűek. Az eszkimó nyelvben például a vörös szó szerint azt jelenti, mint a vér. A vörös színnek már sokféle képességet tulajdonítottak. Úgy tartották, hogy gyógyít és erősít. A távoli múltban az újszülötteket különösen nagy erejűnek tartott állatok vérében fürdették meg. A római gladiátorok olykor megitták haldokló ellenfelük vérét, hogy ezzel magukba szívják az erejét. A görögök pedig friss vért temettek halottaik mellé, hogy azzal biztosítsák túlvilági jólétüket. A germán mitológiában pedig a hős Siegfried sárkányvérben fürdik, hogy sebezhetetlenné váljon. A vörös színnek mindig is különösen nagy jelentősége volt a gyógyászatban, nem csak a vérszíne miatt. Azért jutottam arra a gondolatra, hogy a vörösnek különleges jelentősége volt az orvosok számára, mert az orvosi akadémián viselt talárjainkat vörös bársony szegélyezte. Amikor utána néztem, kiderült, hogy a világ legrégebbi orvosi fakultásán, Padovában a vörös is a díszruha része volt, mint például ez a vörös kalpa. Aztán azt is megtudtam, hogy úgy hitték, a fertőző betegségek, a járványok úgynevezett miazmák útján terjednek. Ezek a féle ártalmas gőzök, amelyek bejuthatnak a szervezetbe. A fertőzésre használt infekció szó a latinban eredetileg színezést jelentett. A középkori orvosok meg voltak győződve arról, hogy a vörös ruha vagy a vörös köntös távol tarthatja a szervezettől ezeket a miazmákat. Így kezdődött az a korszak, amikor az orvosok vörösben jártak, és később a kórházak betegei is vörös takarót kaptak. 150 olyan képet sikerült összegyűjtenem, amelyek egyértelműen bizonyítják ezt. Gondolatainkban a vörös szín ugyanolyan régóta kapcsolódik össze a tűzzel, mint a vérrel. A föld tűzben született izzó forróságban, s mindannyiunk számára ismert a félelem, hogy a világ vége is tüzes lesz. A tűz meleget áraszt, ezért tekintjük a vöröset meleg színnek. A vörös szín melegséget áraszt. Így aztán érthető, hogy az északi kultúrákban a vörös mindig pozitív fényben tűnik fel, míg a déli kultúrák inkább a vörös negatív vonásait hangsúlyozzák. Északon szükség van a melegre, délen viszont néha túlságosan is sok van belőle. A vörös a hideget elűző tűz színe. A skandináv országok lakói szívesen festik vérvörösre faházaikat, hogy legalább jelképesen melegebbé tegyék hideg földjeiket. Bolygónk forró vidékein ugyanakkor a vörös gyakran a gonosz és a pusztítás megtestesítője. A nap vörös színnel kél és vörösen is nyugszik le. Melege nélkül nem nőnének a növények, nem lenne élet. Sötétség uralná a földet.
A vörös mindig a sötétség határán van. A felkelő nap vörös színű, és ugyanilyen a lemenő nap is. Ez különleges színné teszi, hiszen a nap vörössel kezdődik, és vörössel ér véget. Elképzelhető, milyen nagy örömet jelentett a korai embernek, amikor a nap újra felbukkant, és mekkora félelmet ébreszthetett, amikor eltűnt és leszállt a sötétség. E nagy erejű érzelmek a természetben gyökereznek. A vörös buja, vonzó, csábító szín. A vörös a rossz hír és a züllöttség színe, az ördögi vágyak jelképe. A Biblia szerint Babilon szajhái vöröset viseltek, s a középkori prostituáltak vörös sapkával vagy fátyollal hirdették mesterségüket. A vörös és a fekete az erotikum színei. Az összes kultúrára egyformán érvényes, hogy a vörös-fekete szín kombinációt az alvilággal hozzák összefüggésbe. A test alsó része, a bujaság fészke szintén vörös és fekete. A vörös lámpás negyedek rossz hírű vöröse az alvilágot, a pokollángjait idézi fel. Ursa Cronenberg düsseldorfi festőnő az ördög nyelve címet adta e képének. A vörös, fekete és sárga célja az, hogy vonzó legyen a szemlélőnek, elcsábítsa őt, és elvonja figyelmét arról, milyen veszélyekkel jár, ha lepaktál az ördöggel. Ezek pedig az ördög névjegyei, különféle motívumokkal. A sárga elemek felvidítanak, s elvonják a figyelmet a fenyegető vörös háttérről. A bordói vörös háttéren látható sötét minták ugyanakkor azt jelzik, milyen veszélyekkel jár, ha engedünk a gonosz erők csábításának. Egy németországi filmes kísérletben 90 percen át egy vörös papírdarab képét vetítették a nézőknek. A közönség felháborodott. A nézők egy része nem sokáig bírta, néhány perc után felálltak és elmentek. Valamivel később agresszív reakciók következtek. Az emberek kiabálva tiltakoztak, s újabb nézők távoztak, meglehetősen nagy zajjal. Nagyon kevesen voltak csak olyanok, akik végignézték a filmet. Az Örökvörös olyan film volt, amely az érzékelés határáig vitte el a nézőket. Az ember hozzá tud szokni egy nagyon nyugodt, összpontosított helyzethez, egy szinte meditatív szituációhoz, és egy bizonyos idő elteltével nagyon erős komplementer kontrasztok jelennek meg. A szem nem képes tovább befogadni a vöröset, inkább erős lila árnyalatokat lát egészen addig, hogy már nem is képes több vöröset érzékelni. Ha túljut ezen a fázison, akkor az ember egyfajta háromdimenziós térbe kerül. Egyfajta meditatív térbe, és szerintem pontosan ez volt a művész célja. A néző ne vöröset lásson, hanem hatoljon be a vörös térbe, és ott szabadon szárnyaljanak a gondolatai. Ön mit társít a vöröshöz? A vörös mindig is fontos szín volt számomra, mivel nagyon sokféle dologra asszociálhatok róla, amelyeket személyesen is átéltem. A boldogságra, a sikerre, a szerelemre, a veszélyre és a félelemre. Sok köze van a háborúhoz is. Ha ezek az érzések merülnek fel bennem, vörössel kezdek dolgozni. Ennek a festménynek a Kert címet adtam. Számomra a gyönyörű, boldog gyermekkort jelképezi, amikor még képes voltam a természetről álmodni.
Álmomban az ember és a természet mindig egy, és harmóniában léteznek. A vörös szín ezen a képen a boldogságot és a harmóniát jelképezi. Chao Tran számára a vörös olyan szín, amelynek számtalan jelentés rétege van. A művész úgy érzi, a vörös minden alkalomhoz pozitív módon kapcsolódik. A kínai filozófiában a vörös az erő, a gazdasági hatalom, a pénz és a vagyon jelképe. De minden egyes kínainak megvannak a maga egyéni vörös képzetei. Az Üdvözültség élménye című képén licsik, barackok és gránátalmák táncolják körbe a boldogság és a harmónia középen látható jelét. Kezdetben volt a vörös.